ahol csalódásból, fájdalomból kék kígyók keltek ki éjszaka. Szomszéd házban hűs álmot lerombol egy ébren fekvőnek homloka. Bár közel van, fal rejti előlem. Mint két idegen a temetőben, fekszünk, és egymást nem látjuk soha. De a kék kígyók a falon át befúródnak, körülöttem úsznak, búval fröcskölik be a szobát. Rám se néznek, szótlan elbúcsúznak, mint nyilvesszők surrannak tova mások rejtett világaiba, akik még ébren járnak vagy alusznak. A jövevény villódzás kietlen rontás borzol idegeimen. Érzem, félájultan bűvöletben, hogy testemből kiemelkedem, és a másiknak nyugtalan terében felhőcöm a függönyön, fehéren, kínja vihar lökéseiben. Keze babrál villanykapcsolón, öt ujja, mint fényképe kitárul. Néz ilyetten, felém pillogón. Testelen itt létem el nem árul. S a könnyéből születő sereg űrformámon gyorsan átrezeg tágabb űrbe, a mennybolt alá hull. Haja otthonosan összedúlva, ajka mosolyt nem feszít, pihen. Gyűrött piros paplanát lerúgta, sötét medencéje mesztelen. Sápadt szépség. Keservébe szédül bája harci fegyverzete nélkül, porig égve, romos üszkösen. Belé hullok. Női hús borít. Lázas vére dobajába fekszem. Őserdeje néger dobjait hallom verni. Folyton, hevesebben, nyirkos hőben, szövevény alatt, holt és élő itt összeakad, s a rejtőzők zsivaja kegyetlen. Mókás szókat villantok agyába, s már könnyek közt kuccanva nevet. Vágy a szikrázó hullámcsapása ringat. Ismeretlen gyermeket. Elbágyadtan hívogatja álmát. A kezével oltom el a lámpát. Szempillája ránk sötétedett.